207 összecsapásból ugye 76-szor győzött az MTK és 85-ször a Ferencváros. Először találkozik egyébként a Vasas pályáján a Fáy utcában, az Ilovszky stadionban ez a két csapat. Hajnal. Ott a fejes kapufa! Gera Zoltán fejelt kapufát, és aztán már szabadrúgás kifelé. Jól jött be a szöglet, Gera jön a labda elé, és egy picit lehet, hogy balkézzel még bele is pöckölt a labdába Hegedűs. Ramirez. Még így jó Leandrónak. Vissza is tudja tenni. Dilavernyesi középre, ott a csúsztatás, Hegedűs zseniális védése, és Varga elől kirúgják aztán a hátvédek. Megint Gera Zoltán, Böde. Hajnal, indul Böde, Böde veszi át a labdát, Böde éles szögből, Hegedűs ismét. Nagyon nem kéne gondolkodni eddig, ha a mezőny legjobbját akarnák megjelölni. 31. perc, MTK szabadrúgás. És kérdés, hogy mennyire rozsdásodott be Dibusz. Mert Kanta olyan 33-35 méterről nagyon elszántan odaáll. És bár többen helyezkednek bent középütt, az sem kizárt, hogy ezt rárúgja. Kanta, Torgelle, gól! Vezet az MTK. Torgelle kapásból bevágja. Gyakorlatilag nem mozdultak a védők, Kanta nagyszerűen ívelte be a labdát, Torgelle pedig nem adott esélyt se hátvédnek, se kapusnak. Hajnal még. Ellövi. Nagyon szép lövés, óriási kapufa. Lama megszerzi a labdát, és talán erre még van idő. Lama beközépre, Hajnal fölborul Por mellett. Ez óriási lövés volt Hajnal Tamás részéről, és ez nem a kapuson múlott. Nagyszerűen eltalálta, de nem tökéletesen. Hajnal, Lama. Láb közötti passz, Gera Zoltán, Lamalő mellé. Na ez nem a sablon volt, hanem köténybe be a labda, Gera szépen visszapörgetve, Doltól egy tapsjár. Leandro bugdácsol tovább, még az övé a labda, Gera Zoltán helyzetben visszacsel, Gera még lövésre, Hajnal teker, mellé. Ez hatalmas helyzet volt. Hajnalnak még arra is volt lehetőség, hogy megigazítsa a labdát, és az ő precizitásával az, hogy kapura sem megy a labda, az nehezen volt elképzelhető. Böde. Cseszták. Nagy Ádám, Leandro. Böde irányába. Böde fejeli meg kapu közepébe, ahol Hegedűs tartózkodik. Ramos robban. Ramos fejjel. És ez helyzet lehet. Még át lehet tenni a labdát, Dibusz védi Baki lövését. Még mindig van egy fél perc. Sesták. Beemeli ő is. Hegedűs nem jön, ott a fejes, és Hegedűs kivédi Gera Zoltán harmadik fejesét is. A 94. percben. Nyugodtan mondhatjuk, történelmi győzelem az örökrangadón, mert az is csoda, hogy Zsinórban négyszer otthon legyőzi egymás után az MTK a Ferencvárost, de 34 veretlen bajnokit követően a Fradi meghajol az MTK előtt, és magyar bajnoki mérkőzésen is kikap 2014. október 4-e után újra.